Jó napot kívánok! Üdvözlet mindenkinek! Csütörtöki hazaérkezés után egy vad szolidaritási belföldezésbe kezdünk. M1-es, megnézzük mi a harci helyzet, már régen jártam rajta. Tatabánya, autópálya, felhajtó, és mi csodák csodájára megállítanak a rendőrök itt a felhajtón, és szondáztatás. És azt mondták itt a rendőr úr, hogy lesz rendőr az autópályán, hogy már tegnap is volt. Hát reméljük, hogy így lesz, és kicsit gyorsabb lesz a forgalom. Az már valami lenne. Na, itt meg lámpa van, mert hogy a híd, ami majd itt bővítik a hidat, egy sávon férünk csak el. Ezért. Most kaptunk zöldet, addig felapplikáltam ide hamar telót, hogy meg tudjam kezdeni itt a hablatyolásomat. Na, úti cél Nagykőrös. Viszünk egy kis lemeztekercset, hogy tudjanak konzervet csinálni. Legyen mibe rakni a konzervet. Franciában már rakottam én is ott, volt itt videóban, csak én nem, most 2 tekercs van összesen fönt. A 2 tekercs 20 tonna majdnem. Na, de én ugye nem tudom, én 6-ot hoztam. Közben itt besorolok. Ja, én hoztam 6-ot, de és ugye én azt lekötöttem mennyivel, azt hiszem 12-14 panival, itt meg a 2 tekercsen van 10. És a kolléga, nem, majd megmutatom, mert ezt majd levideózom, hogy ezt lehet, hogy mondták neki, hogy így kell kötni, de nagyon patikára le van kötve. Úgyhogy ja. Úgyhogy megyünk itt az M1-esen, mint a vadállat remélhetőleg. Hát a Navi nem ír semmit, meg a Google-ön is zöld. Na hát mondom, ezt akkor le kell vizslatni, nem megyek itt az 1-esen mellette. Itt volt egy kis sor itt a tatabányai felhajtónál. Reméljük, hogy innentől kezdve akkor meglendülünk, de én pont be is tudtam sorolni, mert addigra megindult a forgalom. Leellenőrizzük, hogy mi zajlik az M1-esen. Gyerekek, ma elhagyjuk a zacsit, meg minden zacsi-pacsi leizzadás beindul. 30 fok meg egy kicsi. Frankó oldalsó lerakás, meg egyebek. Úgyhogy izzadás. Na és akkor Nagykőrösről meg megyünk a csodás, mi az? 52-es, ami megy ott Kecskemét, Dunaújváros fele, Solt felé. 52, azt hiszem, vagy 51, 52, ja, mert 51-es megy a Dunavarsány fele, az a másik, ez a 52. Na azon a csodán megyünk arra, aztán arra lesz ott egy pótkocsi cserét kell majd végrehajtani. Na, hát a 80-nal végig megyünk, hát azt el sem fogom hinni. Ha ez így lesz, hogy itt 80-nal meghajtjuk a teret. Na, ugye a kezdésnek ennyi, aztán majd meglátjuk a többit. Fú, már most 21 fok van, gyerekek, 7 óra. Fix 11-es a lerakó, de hát mondom, elindulunk időben, mert itt aztán soha nem lehet tudni, hogy milyen akadály lesz. Hát a navigáció 4:10 ír érkezésnek, tehát elvileg most nem nagyon van akadály. De nem számít, inkább előbb, mint később. Ja, úgyhogy uralás. Ez meg itt egy kicsit el van itt kámpicsorodva. Se baj, tóbiás. Úgyhogy gurulás, na majd a lerakónál jelentkezünk, vagy valami, majd meglátjuk, mi történés lesz addig. Addig is kitartást nekem. Na kérem szépen, M1-es, M5-ös abszolválva, mindjárt érkezünk ide a Nagykőrösi lerakóra. M1-es, hát
ja, rosszabb ne legyen, legalábbis amikor én jöttem, ilyen jó álltunk rajta, ilyen volt, hogy 5-6 percet is egy helybe, de utána meg mentünk egy 15-öt 80-85-tel, úgyhogy egész istenes volt. Úgyhogy érkezek itt a 11-es lerakóra 3-4-10-re. Odaérek a címbe, úgyhogy ez egy pozitív. Itt a cseh kolléga meg 70-nel megy előttem, ahogy a szabály előírja, tehát szavam nem lehet, mert ennyi a megengedett. Érted? Tehát nem szólok. Úgyhogy betartja itt az előírtakat. Úgyhogy lassan, de biztosan megérkezünk. Eddig hibátlan volt, a hőfok 28. Fantasztikus lesz, hosszú ruhát kell fölvenni, úgy lehet lepakolni, úgyhogy dobri lesz. Ja. Most azt néztem, hogy itt kellett volna bejönni, amit balról jön út, de ugye kihajtásnak le van zárva az M5-ről, mert építik a csomópontot, ugye ez az M44-esnek a csomópontja, ugye itt tovább jöttem, és úgy a 445-ön a Kecsó elkerülőről van a 441-es, és azzal jövök itt föl. Nagyon dolgoztak ott is. Na, majd mindjárt megfordítom itt a rendszert, aztán megnézzük milyen ez a Ceglédi bevezető. Vagyis nem a Ceglédi, a Nagykőrösön, mert Ceglédi ugye Nagykőrös fölött van. A rúgózat reméljük nem borstdarab. Jó. Kikerültük. Az igen, záróvonalon, Mercedes-szel bármit meg lehet. Nem számít. Micsoda, itt csak az egyik irányban van. Ja, arra kellett volna menni, akkor azt hittem, mondom, itt ebbe a csomópontban csak egy félajtó van. De nem, fel lehet menni arra lefele, Békés Csaba fele is. Na. Cseh kolléga nagyon óvatosan közlekedik. Nagyon óvatosba adja elő. Na, ezt az 5 kilométert meg nézzük meg, hogy mi van. Hogy mi van itt előttünk, a szarvasos kolléga itt, igen. Igen, biztosan nyomja pénteken itt a feladatokat. Itt már beérkezünk Nagykőrösre. Tudjátok, azt hiszem, melyik a Globus? Talán az a konzervgyár van itt Nagykőrösön. Táblánál, de itt visszafékezett a kolléga. Az a 60-ra, 55-de azért megyünk. Na, Nagykőrös City. Hello, Nagykőrös!
A régen jártam erre. A micsoda tömbház, ez a panel fogad itt minket balról. Isten hozta Nagykőrösön, Arany János városában. Hát köszönjük, hogy itt lehetünk. Mi megállunk a körforgalomba. Hát ezt nem hiszem el. Hát a fiatalember vagy nem tudja hol van, vagy nem tudom mit vihet, hogy ilyen óvatosba közlekedik. Körforgalmat megyünk egyenesen, és az utána levőből meg balra megyünk. És lassan megérkezünk. Micsoda fasor van itt. Akácos út. Mondjuk ezek már itt pont nem azok. Ha végig megyek rajtad én. De az eleje az Akácos út. Ez jutott eszembe. Na. Kimegy, akkor én meg be. A kollega is. Mondjuk ezek a körforgalmak nem a kamionra vannak azért tervezve. Itt a pótossal megjárta a patkát. Hű, a szuper nagyi meglovalóta ezt a motobiciklit, vagy mi ez? Na, és akkor megyünk balra. A körpörgőből. Na, itt a rendőrség. Jobbra. Micsoda épülete van. Ez igen. Hát térünk. A fiatal embert átengedjük. Nagy gázzal bemegyünk. Körösi Mögy-fesztivál lesz itt, gyerekek. 19-20, az ez a hétvége. Hello. Ja, ott ahogy jöttem be, ott volt ilyen gyümölcsös ültetvény, az jó tele volt mögye. Az biztos. Möggyöt öttön. Möggy
Möggyötört a mögy. Na. Möggyöt öttöm töjföllő. Ja, haver nagyon széles vállal biciklizett. Gyerekek, nagyon nagy körös ez, nagyon. Mi van itt? Bicikli verseny, gyerekek? Ja, mindenki biciklizik, oda-vissza, gyere, mindjárt ott ki kell kerülni azt is. Itt egy ilyen locsoló kocsi, vagy ez a... Ki szeretne innen jönni, de majd mindjárt kijön. Na. Aztán figyelni kell, mert aztán ezután van ám egy híd, ami alatt nem férünk el. Simpson Schwabi. Az igen. A cég után van egy híd, oda meg nem szabad bemenni, mert hidat nem viszünk. Úgyhogy valahogy itt az úton kell megállni, aztán... a gyerekek, ott kell megállnia. Hajajajaj. Ott van, gyerekek, itt kell várakozni, és akkor innen lehet majd bemenni a lepakolási procedúrára, hogyha kapunk rá lehetőséget, hogy bemenjünk. Na, addig itt lesz a helyünk. Mivel, hogy bemenni nem lehet, így meg kell kint állni. Na kérem. Megérkeztünk, föl kell venni a hosszú ruhát, mert úgy lehet bemenni, különben elhajtanak, mint a magzatvizet. 30 fok. Köszönjük szépen, úgyhogy öltözés, aztán irány a cég legfontosabb embereihez, a portáshoz. Na kérem szépen, ha megmutatom, így néz ki, ilyen vas raklap, ugye van neki csinálva, és oda nézzetek, így van lekötve, hogy a 3 span ilyen keresztbe, meg ugye vízszintesen is, vagy X-be, meg egy úgy, és akkor le van kötve, innen arra van meghúzatva, innen meg arra. Ez a 2 tekercs, ez 19 tonna, meg egy kicsi. Van ennek valami súlya? Hát, nem tudom, ez ott 11.737-et ír, de szerintem ez az izével együtt. Ezzel a bánatvastadabb alatta. Na, állok neki kibontani, és sajnos ki kell szedni az oldalát is. Ilyen hávas van benne, hogy gumit tudjunk vele vinni. Na, úgyhogy munka van. Na kérem szépen, a lerakás befejezve. Hát tehát a komoly munka volt itt vele, spanikat le, meg minden, elpakolni. Hú, hát és most még jövök ezen az 52-es nevezetű úton, már volt egy baleset. Hát egy ilyen bulgár tréleres elszámolta a matekot. 2 ilyen autó volt rajta, de hát nyilván gondolom beszitálhatott neki, aztán ugye jött itt Sót felől, aztán ide velem szembe az árokban meg ott volt benn. Csinálják ezt az 52-est emberek, de hát én nem tudom, hogy ezt így át fogják venni, ezt az aszfaltozást, ahogy ez meg van ott csinálva. Hát ugyanúgy érezni az összes gödröt, ami volt az út alatt. Az összeset érezni. Na mi az a gyülekezet itt? Hát én nem tudom, értem, hogy mondjuk rossz az útak az alapja, vagy valami, de hogy a tetejét a finisher nem húzza le egyenesre, vagy ahogy megy a
szerelik a buszt. Hogy az úthenger, nem tudom, annak nincs valami visszajelzője, hogy nem egyenletes az út még alatta, valamit még gyurkáljon vele, vagy én nem értem, de hogy szinte az összes, jó, simább nyilván a teteje, meg nem úgy, hogy leszakad a fülke, nem úgy mozgasz, érted? Hanem mozogsz az úton, de na, hát nem, szerintem nem jó. Hát, és ezt át fogják venni a felügyelő, vagy az a építés vezető, vagy hogy hívják ezt? Döbbenetes. Komolyan. Na, hát itt jelöl nekem egy balesetet, vagy már remélem, hogy elvitték, mert már nagyon menni kéne. Hát ezzel ittem mi? Itt romlott el, most ez komoly. Ez a Belföld, ez egy, nem tudom, minden dicséret a kollégáimnak. Én biztosan belföldeznék, aztán, hogy nem tudom, de ez valami durva, amit itthon is, ja, hát mi meg szopunk ott ki. A lerakón négyen vittük különböző, én franciából vittem, volt aki Kassáról, ugye szlovákból hozta a motyót, felvidékről, meg nem is tudom, tehát voltunk négyen, ugyanígy ilyen kettő ilyen nagy hengerre. Hamar leszették, nem tudott vele bassz. Lesöpörtem a platót, vasúti átjáron átjövünk, úgyhogy mehet bele a motyó majd, amikor oda kerül, hogy ezt a pótot fogják rakni, mert ugye ezt üresen ott hagyom. A telit meg elviszem. Megyünk a nagy falu felé. Hű, micsoda bicikli áruda van itt, de német bútorok, biciklik. Ajjaj. Na, nézzünk előre. Áthaladunk a körforgalmon. Megyünk Pest fele. M6 iránya. Ja, úgyhogy lassan majd odaérek, ahova megyek, érted? Itt el van fordulva. Elvileg kész a pót, ki kell papírozni, aztán lehet vele menni haza, aztán a 32 fokba jár egy hideg sör minimum, tehát azt meg kell, hogy igyam, ez nem lehet kérdés tárgya, és akkor megkezdjük a felkészülést a vasárnapi indulásra. Mondjuk, amiről még nem tudok semmit, hogy hova fog történni, de valahova biztos menni kell. Na, ott valami van. Az ott a NAV-nak a nagy emberei ott állnak. Azt már most mondom, hogy ottan valaki fizetni fog. Az ott nem néz ki túl jól. Na, úgyhogy ja, itt csap
lapatás. Azt nem is tudom, említettem, de reggel megállítottak engem is az autópálya főajtón, azt fújni kellett a szondát. De mondtam biztos, de nem baj, elmondom még egyszer, az a biztos. Ez az út azért sokkal jobb, mint az 52-es. Mindjárt át kell vennünk a Dunahídon. Ugye itt ami van a Pentelei Dunahíd. Aztán majd jövök majd itten. Egy kicsit később még megnézzük, hogy mi a harci helyzet. Na, ez itt a Dunaújvárosi Pentelei. Gyerünk át itt az M8-on a Dunán. Hogy a Dunán túl legyünk. Ahune. Csak a Duna. Komoly. Innen már nem vagyunk nagyon messze a pótkocsitól. Az a 10-es meg egy kicsi. Megyünk is le itt az útról, mármint erre az M8-ról. Ennyit a Dunahídról. Gyerünk előre. Na. Folytassuk. Nemzetközi vizeken vagyunk. Annak is a végén. Utolsó pihenő letudva. Irány a bázis. Helyileg Dresda. Alvás utáni energiapontok igen alacsonyak a szervezetemben, mert ez az alvás, ez a semmivel volt egyenértékű. Gyerekek, 34 fok van. Nem bírja az állóklíma ezt már. De az a baj, hogy én sem, hogy az állóklíma. Úgyhogy megyünk, aztán már nem várok már egy pillanatot se. Valaki majd megörül itt a helyemnek, mert abból már nem sok van itt a parkolóba. 4-6. Ja. Na kérem szépen. Igazából itt a nagy belföldezés közepette mondtam, hogy majd itt folytatjuk itt a nemzetközibe. De aztán hát elég eseménytelenre sikeredett ez a hála a jó égnek egyelőre. Úgyhogy reméljük, hogy nem kell majd bővíteni itt a perceket azért, mert itt valami közben jön ezen a nem is tudom mennyi, alig 700 kilométeren, amíg hazaérek. Igazából ugye a múlt heti témában volt ez a baleset útfelújítás, hogy ugye otthon meg vannak rökönyödve az emberek ezen a felújítása, hogy micsoda fennakadásokkal jár, és azt hiszik, hogy ez máshol nem így van, ugye.
Hát, dehogy nem. Azért ez behonzotta a komment szekcióba is a nézőket, aminek azért egy kicsit örülök is, és már akkor eldöntöttem, hogy mármint amikor az a videó készült, hogy ennek a videónak a témájának azt gondoltam, hogy beszéljünk arról, hogy van-e érdekképviselete a gépkocsi vezetőknek, a tehergépjármű vezetőknek nemzetközibe. Akár bent Magyarországon, ugye ez itt az IRU miatt, ugye itt ők a nagy érdekképviselet, ugye, aki ezt adja. Azért erről is lehetne vitatkozni, meg akár uniós szinten, tehát hogy foglalkoznak-e velünk. Mert az én meggyőződésem, vagy a meglátásom, hogy nem. Sem otthon, sem pedig az Unióba így Európára nézve nem foglalkoznak azzal, hogy lehet, hogy foglalkoznak valamivel, de mi hozzánk az nem ér el, mint gépjárművezetők, hogy érezzük a törődést így magyarosan megmondva, hogy igenis azzal vannak, hogy a mi jólétünk javuljon. Mert ez szerintem nem így van. Ilyen egyszerű dologból kiindulva, mint a parkolás, ugye, hogy mekkora probléma már majdnem, hogy csak napközben is bizonyos helyeken, nem mindenhol, de van ahol, meg olyan országok is vannak, ahol nappal se nagyon tudsz megállni, nem hogy éjszakára. Tehát ezzel foglalkozhatnának egy kicsit jobban ezek a fuvarozásban nem tudom mit csináló emberek az asztalok mögött. Hát nem tudom, kötelezhetnék az országokat, hogy jelöljenek ki területeket az autópálya mellett, akár úgy, hogy ki kell menni egy kihajtón, és bizony létesítsenek parkolót, hogy az ALTR szabályait be tudja tartani. Ne az legyen, hogy nem tudsz megállni. Tehát a szabályokat hozzák, hogy ekkor meg akkor nem menjél az utakon, mert fenntartod a személyautókat, ugye itt vannak a hétvégi korlátozások, a nyáriakról már nem is beszélek. De hogy ilyen, ami úgymond ellenünk van, azokból az intézkedésekből azért van, ugye ez már régóta, én már ezt is mondtam, hogy ezt a tilalmat is felül kellene vizsgálni. Szívem szerint én megszüntetném, ha én lennék ilyen döntési pozícióba. Ez csökkenteni szerintem a baleseteket is, mert aki mit tudom én, alig várja a vasárnap estét, hogy elinduljon, az már lehet elindulna mondjuk vasárnap ebéd után, és akkor pihentebben tudna menni. Nem hiszem, hogy annyival megnőne a forgalom. Tehát, hogy ezeknek a szabályoknak a felülírását is, vagy a átszabályozását nem lenne olyan rossz, ha megcsinálnák itt ebben a nagyon frankó unióba, hogy kicsit legyen ez jobb. Na, és a parkolásra visszatérve, bizony, ahol olyan nem értékes terület van, gondolok itt, hogy nem kell erdőt kivágni, nem szántóföld van, vagy csak ilyen bozótos, vagy mit tudom én, akkor igenis csináljanak ide egy parkolót, és kötelezzék főleg a tranzitútvonalak mentén lévő országokat, hogy ez kötelező érvénye, ezt oldják meg. Mert ezek a parkolók nem akarnak létesülni valahogy megfelelő ütembe. Nagyon, nagyon kevés, úgyhogy nem tudom. Ja, hát ugye van ez a nagy unió, meg ugye mindig örökös harc a pénz, hogy mennyit keresnek a németek, az osztrákok, a franciák, meg hogy vagyunk mi ott a futottak még kategóriába, hogy itt ezt miért nem lehet valahogy egységesíteni, vagy nem tudom, hogy miért nincsenek erre is irányuló törekvések, ugye, hogy valahogy balanszba legyen ez a dolog. Mondjuk akkor lehet nem dolgoznak kint annyi sofőr, mi? Az meg lehet nem lenne olyan jó, ugye az uniónak a vezető országainak, mint például a németeknek, vagy valami, nem tudom. Tehát, hogy ez egy marha érdekes sztori ez az egész, hogy ebből ezt így az egészet le lehetne vetíteni így a többi munkára is,
hát nem tudom. Hát, hogy nekem van erről egy ilyen véleményem, hogy van ez a fehéringes téma, ami nem biztos, hogy a mi, vagy a pornépnek a szolgálatában vannak. Nekem van erről egy ilyen véleményem, akinek tetszik, akinek nem, az nem, de attól én még ezt így látom, hogy ez valahogy ez a rész, például ez a pénz része is. Én nem azt mondom, hogy sokkal kevesebbet keresünk, mint a kint lévők, de csak más a sztori mégis a nyugdíjra levetítve, ugye akkor a egyéb dolgokban azért jóval előrébb tartanak a javadalmazásba, ami nálunk, meg akár tehát a többi ilyen kelet-európai országban lehet, hogy soha nem lesz azon a szinten. Na, itt gondolok arra, ugye, hogy a nagy uniós döntéshozók se nagyon törekednek erre, hogy ebből valami legyen. Jó, nyilván lehet, ha ehhez vagy hozzányúlnának, akkor ja, ugye itt ez a piaci része, itt a fuvarozó vállalkozásoknak is, akkor a struktúra változna, tehát gondolom ez nem olyan egyszerű sztori, de azért érdekes szerintem. Na, úgyhogy igen, erről szerettem volna beszélni így, hogy ja, nem nagyon van szerintem érdekképviselete a sofőröknek. Tehát eléggé ki vagyunk szolgáltatva itt aztán lehet mondani, hogy hát lehet ballagni tovább, aztán más csinálni. De ja, mert hogy van a mondás, hogy megszoksz vagy megszöksz sztori, de ja, hát nem akarunk megszökni, csak jó lenne változás szerintem. Ezzel a többi kolléga is egyetért, hogy például ez a parkolás, ez égető probléma már szerintem. Ez olyan szinten van ezekre a döntéshozókra ráégve, vagy aki ezzel foglalkozik, hogy soha lehet nem is fogják. Főleg, ha nem állnak bele ilyen dolgokba tényleg, hogy kötelező lenne az uniós tagállamok részére a megfelelő létszámú kamionparkoló kialakítása, vagy legalábbis a nem tudom, megduplázása, ami egyes útvonalon van, mint ami van 200 kilométeren, x számú parkoló, azt duplázzák meg, vagy nem tudom, tehát azt mindenki tudja, mik a tranzit útvonalak, ugye nálunk ez az M5, M1, ugye Osztrákba rámegyünk a 4-es, jó, mondjuk Osztrákba azért talán az egy ország, ahol úgy igazán úgy növekednek a parkolóhelyek, de még így se elég, ott se. Tehát ott is volna még ok arra, hogy csináljanak parkolót. Hát a németekről meg ne is beszéljünk, mert itt aztán gyalázat a megállás, de ugye itt is, ahol én járok, ez a keleti rész, mármint a kelet-német rész, ez egy fokkal jobb, de ott ugye a 3-as, 6-os autópálya, ami megy fel észak irányba, délről északra, meg ugye keletről nyugatra a 6-os, a Csehektől, hogy azok a tranzit utak oda igenis nyomják a parkolókat, vegyék el a területet az út pálya mellől és alakítsák ki a parkolót. Mert ez nem normális. A német is a trafipaxokat már egyre sűrűbben dobálja ki, a büntik jönnek, mint állat, te meg itt meg vagy szorulva, idővel nyomod neki, pif, belemész, támogatod itt a költségvetést, azt ez van, nincs hozzá parkoló. Na, úgyhogy erről akartam beszélni, gyerekek. Mi a véleményetek erről, hogy van-e képviseletünk, vagy nincsen, vagy mi az, amiben kéne változtatni, vagy mi az, vagy jó van ez így, ahogy van. De szerintem nem biztos. Ezek a szabályozások nagyon durvák már némely viszonylatban, úgyhogy újra kéne ezt is gondolni. Na jó, nem mondom tovább,
Ennyi. Tehát ez nagyon sürgős lenne. Nem tudom, amelyik témába gondoljátok, írjatok valami kommentet, hogy hogyan lehetne előrevinni azt a valami jót, majd írunk levelet, vagy nem tudom, oda be a fehéringeseknek, hogy valamit javítsanak. Mert maguktól az nem biztos, hogy ez fog működni, vagy valami. Na gyerekek, ez a hét amúgy, ez kizsigereli a sofőröket. Ez borzadály, ez a mostani hőmérsékleti viszonyok. Ebben rakodni, pihenni, le a kalappal mindenki elő, gyerekek. Ja, nyár van és semmi baj. Mondja a nóta, mi? Hol vagyok, mind a baj? Hát kb. De mindegy, ez van, ezt kell szeretni, vagyis hát a nyárnak van ez a sajátosság. Úgyhogy igyekszünk túlélni. Ja, na meg is ragadom az alkalmat, akkor így elköszönök itt ebbe a nagy nem is tudom, hogy mondjam, probléma felvető rész után, és akkor jön annyi hétvége, mindenki hidratáljon becsülettel, mert még ettől is melegebbet mondanak otthonra, úgyhogy csak a semmittevés, meg az italozás, ilyen hűsítő italokat mindenki vegyen, kinek mi a megfelelő hűsítő ital, azt terelje befele a szervezetbe. És akkor találkozunk legközelebb. Úgyhogy mindenkinek jó hétvégét, meg minden földi jót, gumifákat, meg hatóság balesetmenteset a viszontlátásra. Sziasztok!